Sziasztok! Közel 8 évvel ezelőtt, 2016 tavaszán vettem fel az első videómat itt ennél a fánál, Balunál. Mobiltelefonnal, mikrofon nélkül. Ez volt a magyar kések bemutatkozó videója, az első videó, amit a csatornára forgattam, és ami bemutatta a Magyar Kések weboldalt. Eltelt 8 év, megváltoztak a dolgok, megváltozott az élet, és úgy tartottam stílusosnak, és úgy tartottam jónak, hogy ez a videó is itt készüljön el, mikrofon nélkül, mobiltelefonnal, ennél a fánál, Balunál. Ebből nyilván rájöttetek, hogy a cím, amit a videónak adtam, az nem egy clickbait cím. Tehát nem azt akartam, hogy gyorsan mindenki rákattintson, aztán fél perccel később azt mondja, hogy ez is átbaszás volt, mint a sok mainstream hír, amit olvasni lehet a médiában. Nem. A cím az igaz, a tartalma is igaz, a Magyar Kések weboldal megszűnik. A Magyar Kések weboldalt megszüntetem. Nyilván most sokan meglepődtök, meghökkentek, lesz, aki örülni fog, lesz, aki nagyon szomorú lesz, és felmerül bennetek a kérdés, hogy miért hoztam meg ezt a döntést. Ahhoz, hogy megértsétek, hogy miért hoztam meg ezt a döntést, tisztában kell lennetek azzal is, hogy miért alakult a Magyar Kések weboldal. Mert ha tudni fogjátok, hogy mi volt a cél, akkor azt is tudni fogjátok, hogy ez nem sikerült. És nyilván sokatokban az a kérdés merül föl most még rögtön, hogy mi lesz ez után. Ez nagyon sok és nagyon fontos kérdés, úgyhogy ha van pár percetek, akkor mindenféleképpen tartsatok velem. Sziasztok! Simó János vagyok, sok szeretettel köszöntök mindenkit az MKK Nice YouTube csatornáján. Hát nem erre a felvezetésre vártatok, erre fogadni mernék, de ez van, srácok, és nem is húzom az időt, rögtön belevágok a közepébe. Bár az oldal 2016-ban alapult meg, akkor indult el a Magyar Kések weboldal, a történet valamikor 2014 környékén kezdődik. Én akkor teljesen más területen mozogtam, a karóra, marketing, értékesítés és reklámozás terén voltam, alkalmazásban egy cégnél, és egy véletlen elütés Zsákos Frodó helyett valahogy Zsákait ütöttünk a Google keresőbe, és kidobott nekem egy gyönyörű bicskát Zsákaitól. Én akkor már gyűjtöttem a késeket, és szerettem is a késeket, használgattam is őket, igaz, nem ilyen intenzitással, de akkor felfedeztem, hogy létezik magyar késkészítői világ, hát természetesen azonnal rámentem, és én az akkori modern fejemmel úgy gondoltam, hogy mindenkinek van weboldala, felmegyek, meg tudom rendelni a kiválasztott termékből a dolgokat. Nos, ez nagyon nem így nézett ki, elég kaotikus volt a helyzet akkor. Szerintem most sem sokat változott egyébként ez a történet, és én úgy gondoltam, hogy tök jó lenne egy ilyen összesítő weboldal, ahol minden késkészítő fel tud jönni, felrakhatja a portékáit, lehetne ennek egy közösségi része, és akkor semmiféle közösségi rendszabályozás nem befolyásolná vagy cenzúrázná ezeket a tartalmakat. Akkor mindenki legyintette erre a cenzúrára. Ma az Insta, pontosabban a Meta és a TikTok is megmutatja, hogy van mitől félni, szerintem. Gondoljatok bele, hogy egy olyan nagy név is elbukott az Instán, nem bírja a harcot a Metával, mint például Zsán Krisztián. Szóval megalapítottam ezt az oldalt, és hát nem én faragtam hegyesre a piramisokat, srácok, tehát nem az én egyedi korszakalkotó ötletem volt ez, hiszen az élet más területén már léteztek ilyen oldalak, gondoljatok csak a Favira vagy bármelyik másik oldalra, nem megyek el most direkt ilyen emag meg ennél nagyobb történetekbe, és késes berkekben is léteztek már ilyen oldalak a világ számos táján, tehát nemzetközi szinten működtek ezek a dolgok.
Úgy gondoltam én is, hogy akkor legyen ez a történet. Én felhagytam a régi munkámmal, tehát én mindent félbehagytam, és ezzel kezdtem el komolyan foglalkozni. Megbíztam egy weblap készítő céget, hogy csinálja meg a weboldalt, tehát én teljes értékűleg a magyar késekkel szerettem volna foglalkozni. És el is készült a weboldal, 2016-ban indult el, és teljesen ingyenesen jöhettek fel a késkészítők, tehát semmiféle költséget nem kértem tőlük, anyagot kértem, csak hogy felépíthessem őket, nem voltak kiskapuk, hogyha feljönnek, akkor csak milyen feltételekkel lehet lecsatlakozni. Tényleg ez egy ilyen jó paraszti, gyere itt vagy. Én intéztem a marketinget, a közösségi platformokon való megjelenést, sőt, eleinte a saját pénzemből vettem meg azokat a késeket, amiket bemutattam nektek. Így indult a történet, és én azt hittem, hogy ez egyébként egy teljesen nyerő történet lesz. Nos, a vártnál kevesebb vállalkozó szellemű késkészítő jött az oldalra, de ez nem keserített el, mert úgy gondoltam, hogy ha az oldal majd bizonyít, hogy mennyire jó és mennyire fejlődőképes, az meggyőzi majd a késkészítőket. Mindenesetre ez a mágyintőjel volt, hogy ingyen sem akartak a késkészítők feljönni egy ilyen oldalra, nem igazán tudták mire vélni ezt a dolgot. 2017-től fizetős volt a weboldal, és nem arról volt szó, hogy elmentek a késkészítők, hanem többen lettek, sőt, csúcsidőszakunkban 16 késkészítés fenn volt az oldalon, olyan nevek voltak fent egyszerre az oldalon, mint Kocsis Ferenc, Szabadi, Szálkai Robi, Nagy Csabi, Szántó Szabolcs, Hosten György, Pájer Gyula, Nagy István, Fazekas Gábor, tényleg a legjobb a Kovács Miklós, Pap László, Ifja Pap Zoltán. Ebben az időszakban egyébként volt olyan, hogy 20 és 46 000 között mozgott napi szinten az oldallátogatás. Nálunk volt a Kocsis Bicskák kizárólagos értékesítése. Volt, hogy zártunk olyan évet, srácok, hogy több mint 3 millió oldallátogatás volt, és több százezer felhasználó volt a Magyar Kések oldalon. Elértük azt, hogy Magyarországon a tematikával kapcsolatban a Magyar Kések volt a legerősebb, legütősebb weboldal. És nem csak ehhez kapcsolódó tematikákban voltunk ilyen jók, de komolyan hozott minket a Google különböző más érdeklődési körök, csupa férfias érdeklődési kör, autók, kirándulás, hobbi, barkács és gamer szekcióban is jegyezték a mi nevünket, sőt, a mainstream média is megkeresett minket, különböző szereplésekkel összehoztunk, ugye Dokumentumfilmet, a Mesterember sorozatot, ugye az is nekünk volt köszönhető, tehát szépen fejlődtünk felfele. Én azt hittem, hogy ez lesz az a pont, amikor a késkészítők azt mondják, hogy igen, ez az, menjünk, csináljuk. Hát nem. Tűzzel Vassal Fesztiválon interaktív standokat hoztunk létre, szintén teljesen ingyen a késkészítőknek, aminek szintén nem volt igazán a késkészítők berkein belül nagy fogadtatása. Szóval nem, hogy jöttek volna a késkészítők, hanem elkezdtek elmenni az oldalról. Én pedig ugye nyilván láttam azt, hogy egy ilyen fejlődés, ha nincsen táplálva, ha nem tudunk fölfele haladni, akkor az a megállás majd később hanyatlásba fog fordulni, tehát én nyilván számoltam ezzel a forgatókönyvvel, ez 2018 után, 2019 környékén már volt. Nyilván nem volt ez látványos, hiszen nagyon sok késkészítő volt, aki szívvel, lélekkel tolta a magyar késeket, Hosten György, Pájer Gyula, Kovács Miki, Németh László, NN Knives, Pap László, tehát tényleg voltak emberek, akik jöttek, és jöttek persze újak is, ugye a Banitót, a Nádas Diózsi, Zsinkó István is itt van, ugye őt is meg kell, hogy említsük ezen a téren. Szóval nem volt annyira látványos felétek a visszaesés, viszont én a statisztikákban már láttam, hogy bizony ez a napi látogatottsági szint, ez ilyen 5000 és 3000 közé tevődött be, tehát jelentősen visszaállt az oldal. A világjárvány idején tudatosult bennem, hogy a gazdasági és társadalmi életünk jelentősen meg fog változni, ekkor már javarészt gondolkodtam azon, hogy valami mással kell majd biztos megélhetést biztosítanom a családomnak, hiszen ne felejtsétek el, ez végig egy üzleti vállalkozás volt, de ekkor a Magyar Kések már nem hozott pénzt. Tehát úgymond a Magyar Kések az MKK közösség mellett finoman szólva is így stagnált. Annyi pénzt termelt, hogy fent tudja magát tartani. És ekkor kezdtem el ugye gondolkodni azon, hogy a megszerzett tapasztalatokat és a késekbe vetett bizalmat és egyéb hasonlót szeretném úgymond vasba verni, úgymond késekbe tenni. Az NN Knives-szal 2018 óta voltak közös munkáink, hiszen a Holló 2 például már teljes egészében az én tervezésem volt, és a világjárvány utáni időszakban Nagy Attilával nagyon sokat beszélgettünk, és megállapodtunk abban, hogy összehozzuk ezt egy közös projektként, hogy az MKK kollekciót ők majd elkészítik számomra. Ez volt ugye a menekülő kapu. Már csak azért is, mert 2022-ben, mikor ezt az egész dolgot elkezdtük csinálni, akkor a Magyar Kések már veszteséges volt.
Ez azt jelenti, hogy a magyar kések egy infúzióra kötött szerelemgyerek volt, amit mindenhonnan megszerzett bevétellel én fenntartottam, mert már nem tudta saját magát fenntartani a magyar kések. Szerettem, imádtam, tehát ez egy olyan dolog volt, egy olyan terv volt, amit én borzasztóan a szívemen viseltem, akárcsak az ott lévő kiskészítők természetesen, de ekkor már infúzión volt. Ezek mellett színfalak mögött erről több videó is volt, csöndben dolgoztunk és próbáltuk összehozni ezt a kollekciót. Míg aztán 2024-ben leültünk, először a családdal, aztán ugye az Attiláikkal is közösen, és meghoztuk azt a döntést, hogy nincs értelme tovább pénzt tennem a Magyar Kések weboldalba, hiszen ez a weboldal nem fog feltámadni, srácok, ennek ennyi. Nagyon szomorú voltam, de meg kellett hozni ezt a döntést, és ez a döntés megszületett már az én fejemben, de természetesen év közepéig, a 6. hónapig, ugye minden fél évben ki voltak fizetve a különböző webes költségek és egyéb hasonló dolgok, és nyilván az oldal ment, de ez a döntés már megszületett az én fejemben, és most a júniusi hónapban a Magyar Kések oldal az véget ér, megszűnik. Természetesen sem a név, sem a domain név nem szabadul fel, ezeket életem végéig tartani fogom. Ha bárki utánam hasonló oldalban gondolkodik, én nagyon sok sikert kívánok neki, és kitartást, mert arra szüksége lesz, de az oldal az megszűnik, a Magyar Kések weboldal, és a Magyar Kések, mint fogalom, ilyen téren megszűnik. Én nagyon sajnálom, mert nagyon sokan vagytok, akik emiatt jöttetek, és ezt hozott össze titeket. Én nagyon sajnálom, hogy ez megtörténik, higgyétek el, mindent elkövettem, hogy ez ne történjen meg, de tisztába kell lenni, hogy ez az oldal a késkészítőknek készült, akiknek egyszerűen nem kellett ez az oldal. Tehát hagytam ennek 8 évet, 8 év alatt sem tudtuk ezt a dolgot véghez vinni, nem állítom azt, hogy mindent jól csináltam, de be kell látni 8 év után, hogy ez nem működik, és ennek itt a vége. Természetesen a júniusi hónapban még látható a Magyar Kések weboldal, tehát még megtalálható, de már rendeléseket nem fogunk tudni rajta fogadni, mert a videó kikerülésének pillanatában ugye a webes fejlesztéseket leállítottam, és a központi rendelési intéző szervert is. Én minden késkészítőt, aki az oldalon van, azokat értesítem, akikkel közelebbi kapcsolatban vagyok, azokat természetesen telefonon is felhívtam már ezzel kapcsolatban. Srácok, ezeket a késkészítőket, akik az oldalon fenn vannak, a Facebookon is némelyiküket az interneten is megtaláljátok, elég, ha csak a nevüket írjátok be, vagy azt hozzáteszitek, hogy kések, és ki fogja adni az elérhetőségüket. Keressétek őket bizalommal, mert fantasztikus késeket csinálnak. De még egyszer mondom, tehát a Magyar Kések weboldalnak ezennel vége. Befejeztem. Nem szeretjük a közhelyeket, azért, mert közhelyek, viszont van valóság alapjuk, van valóságtartalmuk, van reális tartalomértékük, ilyen a minden, aminek kezdete van, az egyszer véget is ér, és ugyanilyen közhely az is, hogy minden vég egy új lehetséges kezdet. Én magamat egy felkészült embernek tartom, éppen ezért, hát nyilván 2022-ben, mikor már láttam a Magyar Kések úgymond haldoklik, elkezdtem ugye ezt a munkát közösen Nagy Attilával. Mind az üzleti érdekeink összefonódtak a teljesen Nice-szal, mind pedig barátság köttetett köztünk. Így aztán 2024-ben elhatároztuk, hogy fúzió lesz, tehát a Magyar Kések bár megszűnik, az MKK jelentős része beolvad az NN Nice-hoz. Mit jelent ez konkrétan? Azt jelenti, hogy az NN Nice berkein belül ott lesz a késekollók és az MKK is, pontosabban az én munkásságom, hogy fog ez kinézni. Nyilván szeretnénk egyszerűsíteni a dolgot, tehát 3 Insta és 3 Facebook oldal kezelése és posztolgatása szerintem rendkívül macerás, problémás a mai világban. Egy Insta és egy Facebook felületünk lesz, ennek az lesz a neve, hogy Kések háza, ez a videó megjelenése után el fog startolni. Egy oldalból alakítjuk ezt ki, a másik 2 oldal pedig passzívra fog kerülni, onnan mindenkinek át lehet jönni. A régi Facebook és Insta szájtokat nem fogjuk megszüntetni, megtartjuk őket pontosan azért, hogyha valaki a régebbi tartalmakat vissza akarja nézni, meg tudja nézni, de passzív oldalak lesznek. Az új Facebook és Insta szájton viszont érdemes lesz minket követni, mert rengeteg nyereményjátékkal fogunk kedveskedni. Mit jelent a Kések háza? A Kések háza az NN Nice, a késekollók és az MKK-nak az egyesülését, a közös tevékenységét jelenti, tehát lesznek késtesztek, bemutatók, reviewk,
nyereményjátékok, túléléssel, természetjárással kapcsolatos témakörök lesznek, és a YouTube csatornánk is ehhez fog csatlakozni, tehát a YouTube csatornánk neve is meg fog változni Kések házára, és a visszatérő TikTok csatornánk is Kések háza lesz, tehát úgymond a Kések háza ennek az új egyesülésnek a social médiás felülete lesz. Ezen felül természetesen az NN Nice-nak lesz weboldala, a Késekólok webáruház marad, és az MKK-nak is meg lesz a saját weboldala, ami már nem kereskedelmi weboldal lesz, hanem inkább blog, vlog és különböző közösségi dolgokkal, információkkal lesz majd gazdagabb, illetve a saját kollekciónkról is fogunk beszélgetni. Mert hogy az NN Nice berkein belül természetesen a már eddig is létező termékeinken túl lesznek nagyon profi kézműves termékek, amelyeket fogunk nektek mutogatni, és elindul egy kibővített outdoor, túlélő és LDC szekció, ahova az én terveim és az Attilával közös terveink fognak késként eljönni. 4 kés már is az asztalon van, az Adventure 2, ami az Adventure-nek a folytatása, igen, a Holló 3, amiről már nagyon sokat beszélgettünk, és természetesen 2 vadonatúj LDC kés, a Proto DP és a Proto 10 is elkészült a startoló 8-as kollekcióból. Ezek egyébként a tűzzel vasalon már kint is lesznek, mert hogy a tüzes vason is kint leszünk, tehát ott is ezek a termékek, hát azt mondom, jó eséllyel már kint lesznek, megvásárolható formában, és természetesen ki is lehet majd őket próbálni. Erről majd egy későbbi, pár nappal később megjelenő videóban részletesen be fogok nektek számolni, illetve rengeteg kis videó fog majd kiérkezni a Facebook oldalra, ahol lehet minket követni. Szóval ez lesz az átalakulás. Mi történik az MKK közösséggel? Mi történik a magyar késes közösséggel? A magyar késes közösség életében semmilyen változás nem fog belépni, legalábbis nem negatív értelemben. Annyiból változik a történet, hogy az MKK Discord szerverének a publikus részén szobák fognak nyílni, és oda bárki ingyen becsatlakozhat, és lesznek találkozók szervezve, lesznek nyílt találkozók, továbbra is lesznek majd műhelylátogatások, illetve lesznek majd műhelylátogatások, és különböző élmények, amelyekben részt vehetnek, illetve dolgozunk egy kedvezményrendszeren, ami a belső MKK-s tagoknak működik. Mi lesz azokkal a tartalmakkal, amelyeket elkezdtem? Nyilván a magyar késkészítők, akiknek a kése már nálam van, és elindultak a testsorozatok, ezek be lesznek fejezve. Van továbbra is lehetőség fúzióra, együttműködésre, kooperációra a késkészítőkkel, de ennek majd a késkészítőkkel együtt tisztázzuk a feltételeit. Viszont tartalom lesz bőven, hiszen az NN Nice berkein belül rengeteg termék lesz, amiről folyamatosan lesznek majd videók. A késekóloknak köszönhetően rengeteg más termékről lesznek majd review és test videók, sőt a késekóloknak köszönhetően visszatér a legendás kések és megfigyelésű sorozat, tehát ebből lesz egy második évad, ahol most Attilát éppen puhítom, milyen klasszikusok jöjjenek, de például a Cold Steel Recon Scout az biztos, hogy benne lesz, tehát érdemes lesz várni. Maradnak az outdoor videók, marad az éltúl sorozat, ami el fog készülni természetesen a nyár végére, nagyjából készen leszek vele. Lesznek podcast videók, méghozzá olyan podcast videók, amik ilyen műhelyi titkokkal és egyéb hasonlókkal fognak foglalkozni, ami az NN műhelyében fog készülni. Ezen felül megpróbálunk majd vendégekhez eljutni, vendégekkel beszélgetni, és természetesen, ha minden rendben van, talán még saját stúdió is lesz, tehát úgymond szaridő esetén is folyamatosan fogok tudni nektek tartalmakat készíteni, hiszen most lassan egy hónapja esik az eső, kisebb-nagyobb megszakításokkal, de én nem mindig érek rá kijönni, és pont úgy jött ki, hogy lassan egy hónapja nem tudtam videót forgatni, srácok. Ezt is kiküszöbölheti egy esetleges stúdió, és így rengeteg bicskáról lesznek majd ilyen review videók, rengeteg kis videó fog érkezni, tehát tartalom az lesz bőven. Hát még egyszer a lényeg, tömören, röviden. Az MK megszűnik, véget ér, nem lesz többé. Az MKK magyar késes közösség az marad természetesen, érintetlen, épp és sértetlen, viszont a videós tevékenység, ami az MKK-hoz köthető social médiás felület, ez beolvad az NN csoporthoz. Igyekszünk majd low budgettel foglalkozni, illetve low budget kések bemutatásával is foglalkozni, hogy kedveskedjünk nektek. Igyekszünk majd kezdőkkel foglalkozni, úgyhogy ez a jövő, srácok. Ha tetszett ez a videó, akkor mindenféleképpen nyomjatok egy lájkot, ne felejtsetek el feliratkozni, találkozunk nem sokára, és találkozunk a Tűzzel Vassal Fesztiválon. Sziasztok!